Majd utána eredek! Farkas, mi lesz a citrombarnál? A citrombornál. Te nem a sabaházat, hanem a téged. Jaj! Pufikám, engedjél meg gyorsan! Engedjél meg itt a farkas! Tényleg? Hol van a farkas? Biztos? Na, itt hagyjátok a esélyét. Malackák, engedjetek be! Ne úgy engedünk! Ezért beszélünk! Ezek a malackok meg így járnak az eszemben. Azt hiszem, legjobb lesz, ha hazamegyek. Sikerült becsapnom őket. Még visszajönnek. Ember, milyen nagy csőd van? Biztos nincs itt a farkas? Így. Nem láttam soha. Hát akkor játszadozhatom, megmenekültünk. Lépteket hallom. Szaladjunk gyorsan meg. Egy nagyon aranyos báránka leszek. Ki az? Kicsi báránka vagyok, mindenki majd megfagyok. Kérlek, hogy tudnissatok, így hiszem adjátok. Jaj, a farkas, neked is vagy te bárány! Rájöttek, hogy nem bárány. Majd akkor az van. Tényleg báj. Majd akkor is tudják. Engedjetek meg, különben rátettem az ajtót! Nem megyek vissza a félre. Ne legyen ide szíve. Hol vagytok már? Hol vagytok? Beszalítam a orrom. Szedjük a házunk! Mit csinálok most? Hol? Szalmatok. Itt vannak a fa mögött. Hát ez meg micsoda. Az előbb ez mit nem volt itt. Megvannak a kis ravaszok. Halló, halló! Szabad bejönnöm? Good. Szaladjunk a lányért! Meglátsák, hogy mit kaptok tőle. Jaj, hol van ez a röfi? Többé! Röfi! Röfi, mi szaladtak? Jön a farkas! Segíteni gyorsan! Csukás ajtó gyorsan! Mondtam rátok majd mi vár, hogyha a farkas erre jár. Csak a téglaház segít. Védve vagytok, csak itt vagytok, védve. Jaj, nagyon megértük a farkastól. De szerintem ide nem fog tudni bejönni. Ki az? Ki az? Valaki zsebbenkedik elfelé. Halljuk, ki az? Hú! Ki az? Ki az? Fakad! Biztos nem a farkas. Nem baj, én segítsem a lackát. Ki az? Ó, kefekötőmester vagyok. Keféket árulok. Hajkeféket, ruhakeféket, sárkeféket, cipőkeféket, fogkeféket. Nincs szükségem kefére. Nyissátok, nézzétek meg, olyan gyönyörű mintákat hoztam. Na jó, akkor dugjon be itt egy mintát itt az ajtórésen, na dugjon be. A bullámra esküszöm! Rátokat rátöröm! Erre bizony nem, ez bizony nem. Rúlva és harapok, míg rátok nem terem! Csináljuk kéne valamit! Röfikét mit csináljuk? Mit csináljuk erre? Mit csináljuk? Mit csináljuk? Mit csináljuk? Na megvan. Melegítsünk, vizet, és forrásszuk le a farkast. Jó ötlet? Jó. Gyerekek, jó ötlet?
egy kicsit szélsőnek is. Urrátok le a farkast! Ja, itt vagyok. A kéménytől. Hova gyerek? Hol vagy? Nem férek be a kéménytől. Most kénytelen vagyok. Jajjaj, lecsúszni. Jajjaj, lecsúszni. Jajjaj. Én most nagyon megbántam, hogy nem hallgattam rá, és nem építettem én is téglaházat. Megbántam. Én is megbántam.